Sziasztok! A Gastard R26-os egy kiváló árértékaránnyal rendelkező DAC és streamer, amely elengedhetetlen darabja lett a tesztflottámnak. Talán egy dolog van, amiben elmarad a versenytársaitól, ez pedig sajnos pont a streamer funkciók, amelyek eléggé szegényesnek tűnnek a mai standardekhez képest. Ugye ez a streamer a gyári állapotában Roon, AirPlay és UPnP forrásokat képes lejátszani, meg még esetleg a Bluetooth 5.0-ra is hagyatkozhatunk, ha éppen arra támad gusztusunk. A Roon miatt persze rögtön kapunk Tidal támogatást is, de például az egyik legelterjedtebb streaming platform, a Spotify, fájóan hiányzik a repertoárból. A mai meglehetősen száraz és technikai jellegű videó arról fog szólni, hogy hogyan tudjátok az R26-osra és valószínűleg az A26-osra is feltelepíteni a Spotify Connectet. Mielőtt folytatnánk a mai témát, engedjétek meg, hogy felhívjam a figyelmeteket arra, hogy ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni a csatornámon, akkor ne felejtsétek el lájkolni ezt a videót, illetve iratkozzatok is fel, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönetgomb segítségével. A videóhoz kapcsolódó linkeket és információkat mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Tehát, mint azt bizonyára tudjátok, egy streamer az tulajdonképpen egy céleszközzé lebutított, általános célú számítógép. Ennek megfelelően a Gastardben is egy Raspberry Pi-hoz hasonló ARM architektúrájú mikroprocesszor található. A Gastard operációs rendszer egy kutyaközönséges Debian Linux, amelyet természetesen a Gastard mérnökei az R26-os hardveréhez szükséges mértékben átalakítottak. A Linux pedig egy csodálatos operációs rendszer, mert először is teljesen ingyenes, másrészt ha megfelelő kérdéseket teszitek fel a Google-nek, akkor szó szerint bármit meg lehet vele csinálni, esetünkben például telepíteni tudjuk a Spotify Connectet. Két dolgot leszögeznék, hogy bár ügyesen tudom használni a Google keresőjét, de ebben ki is merül a szupererőm, tehát nem vagyok Linux guru. A második meg, hogy bár abszolút bolondbiztos a Gastard rendszere, tehát nagyon kicsi esély van arra, hogy tönkretegyétek ezt az eszközt, de ennek ellenére mindenki csak a saját felelősségére használhatja fel az ebben a videóban látottakat. A Gastard R26-os szoftverét a készülék hátulján található USB-C szervizporton keresztül frissíthetitek. Amikor ezt a portot összekötitek egy számítógéppel, akkor a Gastard háttértárolója, ami ugye egy sima SD kártya, mint egy USB meghajtóként fog megjelenni az operációs rendszerben, hasonlóan, mint amikor egy pendrive-ot csatlakoztattok a számítógépetekre. Ezért is mondtam az előbb, hogy bolondbiztos a Gastard rendszere, mert ha valami félre sikerül, akkor bármikor képesek lesztek újra telepíteni a gyári firmware-t ezen a porton keresztül, és nem igazán létezik olyan szenárió, amikor ezt ne tehetnétek meg. De ebben persze 100%-ig nem vagyok biztos, csak számomra ez a logikus. A másik dolog pedig maga a szoftver. A Gastard nem inkrementális módon frissíti a rendszerét, hanem mindig a teljes lemezképet publikálja. Ezért minden a Gastard oldaláról letölthető szoftverfrissítés a teljes rendszert tartalmazni fogja, és nem csak azokat a komponenseket, amelyeket valójában frissítettek. Márpedig, ha a Gastard Streamer modulja egy közönséges Linuxos számítógép, akkor távoli eléréssel csatlakozni lehet rá, és parancsokat futtatni rajta, például annak az érdekében, hogy telepítsük a Spotify Connect alkalmazást. A bökkenő már csak az, hogy ahhoz, hogy bármit telepíteni tudjunk, rendszergazdai jogokkal kell csatlakoznunk az R26-oshoz, ahhoz meg tudni kellene a root jelszót. Mivel ezt a jelszót nyilván csak a Gastard mérnökei ismerik, ezért módot kell arra találnotok, hogy ezt a jelszót még azelőtt kicseréljétek a lemezkép fájlban, mielőtt azt rátöltenétek az R26-osra. Tehát 3 fontos lépés szükséges. Az első, hogy a Gastard oldaláról letöltött lemezkép fájlba egy általatok ismert root jelszót beinjektáljatok,
A második, hogy a módosított lemezképfájlt feltöltsétek a streamerre, a harmadik meg, hogy telepítsétek és konfiguráljátok a Spotify Connect alkalmazást. Nos, nagyjából ezekről lesz szó a továbbiakban. Aki esetleg nem rendelkezik a megfelelő tudással annak érdekében, hogy ezt magának megcsinálja, az a videóm leírásában le tudja tölteni az általam preparált lemezképfájlt, és ugorhat arra a részre a videóban, ami azt mutatja be, hogy hogyan tudjátok azt rátölteni az R26-osra. Nos, tehát az első lépés, hogy a gasterd.cn oldalról letöltsük a legfrissebb lemezképfájlt, ami a videó elkészítésének az időpontjában az 1.42-es verziószámú. Amikor ez megvan, akkor ki kell csomagolni először a zipből, majd a gzipből is, hogy a végén csak a lemezképfájl maradjon. Ahhoz, hogy megváltoztathassuk a root jelszót a lemezképfájlban, fel kell azt csatolni a host operációs rendszerbe, ami jelen esetben egy Fedora Linux, de természetesen más Linux disztribúcióval is működnek ezek a parancsok. Tehát először létrehozunk egy könyvtárat, amelybe a lemezképfájlunk tartalmát szeretnénk felcsatolni. A felcsatoláshoz ki kell kalkulálnunk, hogy pontosan hol kezdődik a lemezképfájlban a gyökérfájlrendszer, mert a kezdőpont praktikusan nem a lemezkép nulladik szektora. Ennek az eltolásnak a megállapításához lefuttatjuk az fdisk parancsot az L kapcsolóval, tehát fdisk --L és a fájlnév. A parancs futtatása után láthatjátok, hogy a gyökérfájlrendszer a 2048. szektortól kezdődik, viszont a felcsatoláshoz a mount parancsnak byte-ban kell megadni az eltolást, tehát a kezdő szektor számát meg kell szoroznunk a szektorok méretével, ami ebben az esetben 512 byte. Az így kapott eredmény ismeretében a következő paranccsal csatolhatjuk fel a gasterd lemezképfájlban található fájlrendszert. Ezután el kell készítenünk a hash-ét annak a jelszónak, amire a képfájlban található root jelszót leszeretnénk cserélni. Ugye a Linux nem sima szövegként tárolja a jelszavakat, hanem titkosítva. Erre a célra az OpenSSL alkalmazást tudjuk használni. Ha ez az alkalmazás nincs telepítve a rendszereteken, akkor előtte azt fel kell telepíteni. A Fedorán ugye ez a sudo dnf install parancsal lehetséges, vagy mondjuk Ubuntun a sudo apt install parancsal. A hash-t tehát a következő parancsal generálhatjuk le, OpenSSL passwd --1 és utána a jelszó, amit kódolni szeretnénk. Ez legyen stílszerűen az RTH ebben a példában. Az így legenerált, titkosított jelszót most már beinjektálhatjuk a képfájlba. Ehhez az etc könyvtárban található shadow nevű fájlt kell szerkesztenünk. Ehhez én a nano szövegszerkesztőt fogom használni, tehát a parancs a sudo nano per mnt per gasterd per etc per shadow. Az első sorban meg is találhatjátok az aktuális root jelszót. Ezt a sort a fájlban most pedig kicseréljük az általunk preparált jelszóra. Az első és a második kettős pont közé kerül a jelszó hash,
amint az imént generáltunk. Ha ez megvan, akkor Ctrl+S-sel elmentjük, majd Ctrl+X-sel bezárjuk a szövegszerkesztőt. Ezután már nincs is szükségünk arra, hogy a képfájl fel legyen csatolva a host operációs rendszerben, ezért a umount paranccsal le is csatoljuk. És már készen is állunk arra, hogy rátöltsük a firmware-t a Gastard R26-osra. Erre több jó megoldás is létezik. Lehet erre a Linux saját Disks alkalmazását használni, vagy a Balina Etcher nevű alkalmazást, és természetesen működik a Raspberry Pi Imagerrel is. Én ez utóbbit fogom használni, mert ez az alkalmazás elérhető akár Windowsra is. Szóval, akit az előzőekben elvesztettünk, az most ezen a ponton kap még egy esélyt. A videóm leírásába belinkeltem az általam módosított lemezképfájlt, amit teljes mértékig a videóban látható módon módosítottam meg. A root jelszó is az RTH hozzá. Szóval akinek nincs meg a megfelelő tudása, hogy magának elkészítse a módosított firmware-t, az felhasználhatja az enyémet. Ezt a következő módon tudjátok a Gastardre tölteni. Először is áramtalanítsátok az R26-ost, majd az USB-C service portot kössétek össze a számítógépetekkel. Ezután el kell indítani a Raspberry Pi Imager alkalmazást és kiválasztani a korábban preparált képfájlt. Végül ki kell választani azt a meghajtót, amelyre ki szeretnétek írni a képfájlt. Itt figyeljetek arra, hogy biztosan a Gastardon lévő háttértár legyen a cél, mivel a Raspberry Pi Imager mindent felül fog írni a kiválasztott meghajtón. És igazából ennyi, nincs más dolgunk, mint kihúzni az USB-C kábelt a Gastardból, rákötni a hálózatra és bekapcsolni. Aki azt az opciót választotta, hogy az általam már előkészített lemezképfájlt használja, annak gratulálok, mert végzett. Aki pedig velem együtt megy végig ezen a rökös úton, nos, most jön csak az igazi móka. Tehát miután bebootolt az R26-os, rá kellene valahogy csatlakoznunk. Ahhoz meg tudnunk kellene az IP címét. A legegyszerűbb az, hogyha a routerünkben megnézzük, hogy pontosan milyen IP címet kapott a DHCP szervertől. Ezután az SSH paranccsal szépen csatlakozunk hozzá, mégpedig a root felhasználóval. A jelszót meg ezúttal ugye már ismerjük. A sikeres bejelentkezés után a csomag repozitorikat át kell állítani, mert egyrészt engem egy kicsit zavar, hogy a kínai kommunista párt szerverein hostolják a programcsomagokat, amelyeket letölteni készülök, másrészt meg azt tapasztaltam, hogy azok a komponensek vagy dependenciák, amelyek a Spotify Connect telepítéséhez szükségesek, valami ismeretlen okból nem is találhatóak meg a kínai package repositoryban. Ennek megfelelően a Nano szövegszerkesztő segítségével a magyar szervereket fogom beállítani, mert azok a leggyorsabbak, de természetesen lehet más szervereket is beállítani, a Debian oldalán megtalálhatjátok az alternatívákat. Csak az első 4 sornál szükséges ez, az utolsó 2 sor a Debian saját szervereire mutat. Ha ez megvan, akkor nyomunk a telepített csomagokra egy update-et az apt update paranccsal. Ezután pedig már telepíthetjük is a Raspotify nevű alkalmazást a képernyőn látható parancs segítségével. Amikor ez lefutott, akkor már csak magát a Raspotify-t kell egy kicsit konfigurálnunk. Igazából 4 paramétert kell beállítani. Az első segítségével beállíthatjuk, hogy milyen néven jelenjen meg a Gastard a Spotify alkalmazásban, mint Spotify Connect képes eszköz. A második és harmadik azt biztosítja, hogy a lehető legnagyobb bitrátával streameljen a Spotify Connect kliensünk.
Végül az utolsó paraméterrel azt adhatjátok meg, hogy 100%-os hangerővel induljon el a Spotify Connect kliensünk. Ugye ez nem a Gastört hangereje, az ettől független, ez a Spotify kliens saját hangereje. Mivel a Gasturdon amúgy is lehet hangerőt állítani, ezért az alkalmazás hangereje legyen inkább a maximumon. És ha elmentettük a konfigurációs állományt, akkor nincs is más dolgunk, mint újraindítani az R26-ost, és élvezni az új Spotify Connect funkciót. Tehát ki is adhatjuk a reboot parancsot. És ennyi mára. Természetesen a szükséges parancsokat, illetve az általam előkészített lemezképfájl linkjét megtalálhatjátok a videóm leírásában. Ha szeretnétek megosztani a véleményeteket ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt megtehetitek a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm a figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.